Kutyusokkal folytatjuk tovább. Január 1-től minden kutya számára kötelező lesz a csip. A csippezéssel járó költségek miatt sokan inkább megválnak kutyájuktól, ezért egyre több a gazdátlan kóboreb. A Menhely az Állatokért Alapítvány nem csak befogadja a szomorú sorsú négylábúakat, hanem segít nekik új szerető otthont találni. Vendégeink Majorné Bíró Andrea, az alapítvány titkára, Molnár Sándor menhelyvezető és Polyák Gábor edbrendész. Jó reggelt kívánok! És hát természetesen 3 kutyával jöttetek, akik szintén a Menhely vendégszeretetét élvezik. Milyen most a kóborebek helyzete Magyarországon? Hány kóboreb lehet még az utcákon? Ezt megsatszolni meg lehet? Nem. Töménytelen. Rendületlen, rengeteg. És az az igazság, hogy ennek nem lesz vége. Tehát az emberek, amikor ilyen nehéz anyagi körülmények közt élnek, akkor nagyon sokan sajnos kiteszik az utcára a kutyájukat. De lehet felfedezni valami tendenciát, hogy utóbbi időkben, amikor már egyre szigorúbbak a szabályok, akkor egyre több ember szabadul a kutyájuktól? Igazából ez egy nagyon érdekes dolog. Nem csak, hogy több kutyától szabadulnak meg, sajnos kevesebbet fogadnak örökbe. És amit ugye itt beszélgettük, hogy egyre érdekesebb, hogy például a telepünknek közel 30% a fajta tiszta kutyákból áll. Rengeteg fajta tiszta, tehát hiába veszik meg drága pénzért a kutyát, tartják, sajnos oda kerül a sorsuk, hogy kidobják őket, elengedik, szélnek engedik, és nem jönnek érte. Ti ugye egy menhely vagytok, itt az imént beszéltünk az ebrendészeti telepről, és a kettő között mi a különbség? Kecskemét város ebrendészeti telepét üzemeltetjük, ami úgy néz ki, hogy amikor befogják a kollégák a kóborkutyát, az utcán a kóborkutyákat, a sérült kutyákat, sérült állatokat, akkor bekerül az ebrendészeti telepre. Ott minden kutya külön kennelbe van, karanténban van 14 napig, megfigyelés alatt van, hogy valami betegség, valami probléma adódik-e, 14 napja van a gazdának jönni a kutyusért, 14 nap után átkerül a menhelyünkre, ivartalanítjuk, veszettségoltással ellátjuk őket, csipet helyezünk beléjük, és onnantól fogva várjuk a leendő új gazdikat, új családokat, hogy hazavigyék Egyébként őket. a következő témánk az pont a csippezéssel kapcsolatos lesz, csak egy rövid kérdés, hogy ezeknek a kutyusoknak hol van a csip elhelyezve? A kutyát mindig bal oldalra hogy hol van tesszük. például nála? Tehát ott a bal oldalon, ahol most a a kezed bal van, oldalán, ott igen. van. És az a csip tartalmaz minden nemű információt a kutyával kapcsolatban, az oltási időpontokat is, azt nem. Ez egy nagyon érdekes dolog. Beletesszük a csipet, és sajnos itt akadnak el a gazdik is az állatorvosnál. Ezt még fel kell regisztrálni internetes oldalon. Önmagában csip semmit nem jelent, ha nincsen valahogy másik vége a dolognak. Igen, és ezt Hát a számsort számsort hogy ezeket fel kell... Sokszor nem teszik. Egyébként ezt is nagyon sokan észreveszik, hogy most már odáig eljutottunk, hogy sok gazda beleteszi a csipet, és nem regisztráltatja föl. Persze, hát ez egy olyan dolog, mint a számítógépet is fel kell tölteni mindenféle információval, anélkül nem működik. Beszéljünk egy picit az őrszolgálatról. Ez pontosan mit jelent, hogy ti őrszolgálatot teljesítetek? Hát annyit jelent, hogy ha bejelentést kapunk, hogy látnak egy kóborkutyát vagy egy sérült állatot, akkor beülünk az autóba, kimegyünk, és megpróbáljuk megfogni a kutyust. Ha beteg, vagy rossz akkor... tartás, például, hogyha rosszul tartják az állatokat. Látja nagyon sokszor ilyen csatornákon, hogy ilyen állatrendőrség, meg olyan állatrendőrség Amerikában mindenhol. Magyarországon hasonló. Magyarországon először, mi elnökasszonyunk Tőzsi Judit alapította meg Magyarországon először 2006-ban az állatvédelmi őrszolgálatot. Mindenféle szakhatósággal, rendőrség, polgárőrség, állategészségügyi állomás és minden állomás segítségével ez az állatvédelmi őrszolgálatot is azóta dolgozunk folyamatosan, tehát a bejelentésekre kimegyünk, leellenőrizzük. Ha megállja a helyét, nem mindig, de ha megállja a helyét, akkor ugye kérjük a szakembereknek a segítségét, a rendőrségnek, a hatósági állatorvosnak a segítségét, és sajnos nagyon sokszor el is kell hoznunk az állatokat. Jelen pillanatban hány kutyus van nálatok, akik gazdára várnak? Több száz kutyus vár. Ahogyha mondjuk le kéne bontani, heti vagy havi átlagot kéne vonnunk, akkor mit tudnál mondani, hogy hány örökbefogadó gazdi jelentkezik nálatok? Körülbelül a bekerült kutyáknak a 30-40, hát nagyon-nagyon ritka, amikor az 50%-a. De ezért mi rengeteget dolgozunk, rengeteget kilincselünk, folyamatosan keresünk a gazdit, hirdetjük, de egyre kevesebb az a kutya, ami kimegy a telepről. Visszatérve egy pillanatra az ebrendészethez, amiről az imént beszéltünk, pontosan mi a feladata egy ebrendésznek? Kóborkutyák közterületről összeszednünk, és ugye még hozzátartozik az állatvédelem. Azért gondolom én, hogy ez nem veszélytelen feladat, hiszen a legtöbb kóborkutya sajnos nem
önhibáján kívül agresszívé válik, akár mondjuk a bántalmazások következtében. Milyen felszerelésekkel tudtok ti dolgozni? Hogyan vonultok ki ilyenkor az utcára? Hát van ilyen speciális botunk, mondjuk azt nem mindig szoktuk alkalmazni, inkább megpróbálunk a kutyával kontaktust felvenni. Sok kutya nagyon meg van ijedve, hogyha városban van bent autók között. Igazából bízunk a kutyába, próbálunk úgy közeledni hozzá, hogy ne támadjon. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és remélem, hogyha valaki nézett minket, és esetleg valamelyik kutyus megtetszett neki, akkor adott esetben örökbe is fogadhatja nálatok, mert nagyon várjátok. És ne dobják ki, ha egy mód van rá. Hát ez természetes. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük. Köszönjük.